Majd ha nekem támad, elfutok. Ha nem sikerül elfutni, akkor majd valamit csinálok, nem tudom. Én most a patatról és kurva király. Ott egy megfigyelő tudom. Igen, nem csak egy van, ott is vannak. Na várjál, hol van? Ott van egy. Ott van egy. Hát azt mondom, az egy. Mondom, ott van egy, ott van egy. Ja, tényleg, baloldal. Bazd meg valamit. Lefele a lejtőn. Kurva anyát, mindjárt hátraesek, nem baj. Lefele a lejtőn, egy patakhoz. Szabó szenved. Az is! Te is! Megyed inkább, hogy hol megyünk. Hát ott fellettem van. Tessék, lefele a völgybe tartunk le a patakhoz. Nézd körbe, hogy mi van. Várjál. Nem mondja, hogy az, amit te gondolod. Melyik a zoom? Melyik a zoom? Nem kell zoom, mert az elrendben minősége. Jó, ezt én is meg fogom úgy a lukat. Ó, de kár, hogy azt az erőt nem veszett. Rohadna éhen. Nem így gyere egy. Nem tudom. Hát a susnyáson, minden szent szaron. Tudjátok, hol kell visszamenni? Igen, én tudom. Ó, mondjuk bármelyik dombon felmegyünk, már látjuk azt. Majdnem látjuk. Támpont a torony amúgy, az kész. Ja, Lott. Ügi-ügi van lámpa, nincs bekapcsolva, lennél. Nem baj. Nincs. Próbáltam. Mondja már? Azért az oda van. Egyet már kinyíltam. Anyád! Azért az oda van. Mi van? Na, ebben nincs annyi, mint az előzőben. Nem baj, ott tegye meg a fel. Mi a hol, még menjél már hamarra. Igen. Tibi, nem fogsz parázni, kullancs. Nagyon balra menjünk, ott kevésbé sűrűbb. Jobbra kéne amúgy. Nem látok balra. Mindegy, megoldjuk, menjünk mindenfele, azok itt jobbra-balra, tök mindegy már egy dzsincsásba. Követjük Lamantint, mögöttem Szabó, és jó magam, a producer, itt Az öngyilkos jelölt! Edelényben, a mező közepén, egy. De baloldalt ott volt az összvény, most már mindegy lényegében. Jaj! Rosszabb lesz, mint a Rex, badd meg. Igen, és jönnek a zombik, én meg egy késsel megölöm mindet. Így van, egy zombi vaddisznó jön. Rex 2. Lejutottunk egyenesen a patakig. Hommit, gyere már. Belesikott minden szent ajukba. Mi a kurva anyád? Nem kicsi a fű. Kis akadályokba ütközünk, de megoldjuk. Itt van Josie Lamantin és Szabó. Kurva anyád! Szabó alias. Jaj. Hoppá. Yeah. Látosan kidőlt egy fa. Nem baj, minden áthatunk tudom. Ennek az út jobban tetszik. Ezt meg átszunk. Tudod, a drámai hatás. Hogy mindenen át. Egyenes. Balra. Ott menjél már egyenesen, te hülye a két Itt a legrövidebb. Itt gyere már a két fakat, pasz meg. Nem látod a lyukat? Jó, inkább Szabó. Gyere már! Inkább Szabó. Na, leérkeztünk a csodálatos patakunkhoz, ami a fasz, és így. De az lenne, csak nincsen eső, meg nincsen víz. Eső. Na most már igen. Ez mint? Ja, a kurva geci pókháló anyját basznál meg. Ennyi lenne a híres patakunk. Yeah! Picsa!